Ha már látod, hogy miért vállalod túl magad, ez egy nagyon fontos első lépés, hiszen innen jön a megoldás. Lehet, hogy nem tudsz nemet mondani. Ebben az esetben a határállítást kell gyakorolnod. Azaz képviselned azt, hogy mi fér bele neked, és mi van a határaidon kívül. Ha azt hiszed, hogy mindent csak te tudsz jól csinálni, akkor érdemes gyakorolnod, leosztani a feladatokat, és elérned azt, hogy azok rendesen el legyenek végezve. Ha nehezen tudod menedzselni az idődet, akkor érdemes előzetesen felmérned, hogy mondjuk egy adott vizsgára való felkészülés, vagy egy adott feladat elvégzése mennyi időt igényel, és mi fér bele az adott időbe. Semmi gond, ha ez elsőre nem megy tökéletesen. Idővel bele fogsz rázódni. A lényeg a gyakorlás, és az odafigyelés. Ha rendszeresen a külvilágnak akarsz megfelelni, akkor érdemes foglalkoznod a gyerekkorodból hozott sémáiddal, hiedelmeiddel, érzelmi sebeiddel. Ebben segít a Napocska Projekt című könyvem, link a profilomon. A folytonos túlvállalás egyfajta önbántalmazás. Ha nem tudsz kilépni az ördögi körből, kérd szakember segítségét.